A hegyvidéki önkormányzat több évtizeddel ezelőtt már kiemelt fontosságúnak kezelte a hegyvidéki zöld felületek és a hegyvidéki közösségi kerteknek az ápolását, gondozását. A kertek azonban, mint tudjuk, nem csak növényekből, hanem az ott élő állatkákból is élnek, és ezek között a legfontosabbak a rovarok. Azok a rovarok, akikkel kapcsolatban a mai ember már bizony-bizony elég távol van, hiszen legtöbben úgy tekintünk a rovarokra, mint a hétköznapi életünket megnehezítő olyan élőlényekre, amelyeket inkább távol kell tartani magunktól. Mi itt a hegyvidéken hisszük azt, és tudjuk, hogy egy valódi biológiai sokféleség nem létezhet rovarok nélkül, ezért őket támogatnunk kell, és nem csak támogatnunk, hanem nekünk embereknek is kellően közel kell hozzájuk érezni magunkat, hogy fontosnak tartsuk őket. Ezt a lehető legkisebb korban érdemes elkezdeni, mi az óvodásokkal szeretnénk ezt kezdeni, és ezért egy olyan állatfajt választottunk, mint a méheket, amelyek azt gondolom, hogy még a mesék útján is a lehető legközelebb vannak hozzánk. A hegyvidéki méhbarát kert az nem alapvetően csak és kizárólag a méhek pártfogásáról, vagy a méhek körüli marketing növeléséről szól, hanem alapvetően a biológiai sokféleség támogatásáról, a rovarbarátságról. Arról szól, hogy ismerjük meg a környezetünket, ismerjük meg a körülöttünk élő mindegyik állatfajt, és támogassuk őket, élőhelyet biztosítsunk nekik. A hegyvidéki méhbarát program az elmúlt időszakban ezt az elkötelezettséget gyakorlattá is tette, és nagyon örülünk annak, hogy nem csak a közterületeinken, hanem minden itt lakó társasház, illetve az itt lakó állampolgárok saját kertjében is egyre több olyan virágos kertrész alakul ki, és szépül meg, amely kiváló otthont biztosít a rovaroknak. Jó érzés visszahallani azt professzionális méhészektől, hogy bizony itt a hegyvidéken könnyebb sokszor mézet előállítani, mint adott esetben vidéken, ahol a nagyüzemi mezőgazdaság sokkal jobban bekorlátozta a lehetőségeiket. Én magam sem hittem volna, hogy ilyen gazdag a rovarvilág nálunk, a saját kertünkben, mi magunk is, én magam is kipróbáltam, ilyen változatos virágos növényekkel ültettük be az addig többé-kevésbé egyhangú füves területeket, és manapság nem elrémisztve, inkább érdeklődve nézik a saját gyermekeim is azt a hihetetlen rovarvilágot, amivel megörvendeztettük őket. Bízom benne, hogy minden hegyvidéki polgár, és reményeim szerint a programban résztvevő minden más önkormányzat területén élők ugyanezt az élményt érezhetik, és fogják érezni, hogyha követik a példánkat. Úgyhogy én csak buzdítani tudok mindenkit, hogy folytassa ezt a tevékenységet, és ne adja fel. Lehet szép zöld hegyvidéket, és szép zöld virágos kerületeket teremteni manapság is.